Üdvözlöm Önöket, én Bear Grylls vagyok, és most a Namib sivatagban Edward Rendőr az egykori tudós történetét fogom reprodukálni. Hallgassuk meg őt is. Edward, ő mit mond a történtekről? Nagyon nehéz volt túlélni a sivatagban több napot. Elnézést, csak most meg vagyok fázva. Köszönjük, rendőr. Most már. A moszályok megengedték, hogy elvigyük az egyik összvérüket. Üljünk is összvérre. Ez az összvér nagyon szívós állat. Bezárjuk. És megyünk a nagy világba. Már nagyon régóta menetelek. Edward egy ugyanilyen tóba esett. Most bemutatom, mit csinálják ilyenkor. Ez nagyon hideg még a sivatagban is. Edward jól tette, hogy fogta és levette a ruháit, de a cipőjéről megfeledkezett. Cipőjét elfelejtette kimosni. Így én ki is mostam. Fel is vettem, folytassuk utunkat. Gyere összvérként. Hoppá, hoppá, tehenek. Nem az előző sorozatban elkészített íjjal próbáljuk őket lelőni. Sikerült, igen. Na még egyszer. Ezt is. De sok, jó sok húsit szereztem. Az összvért. Ott vagy összvér. Foglak téged és kikötlek. Már kezd este lenni, most bemutatom, hogyan építsenek a sivatagba gyorsan egy házat. Pár fá tönkből leraknak. Igen, és ez biztonságos menedékként fog szolgálni. El is készültem a menedékkel. Jó ét, emberek! Jó reggelt, emberek! Nézzék, ott van egy marhapásztornak a tehenei, nézzék milyen gyönyörűek! Nézzék, ott az épül, amit kerestem. Menjünk is oda. Elérkeztem az úti célom végére. Végre, de sok ember van itt. Végigértem a Namib sivatagot. Köszönöm, hogy megnéztek. A további viszontlátásra.